A 2013-as évtől kezdődően két előzményprojekt, a TAMOP 3.1.5-ös és 3.1.8-as projektek segítették a tartalmi elemek elkészítését. A tartalmi elemeken kívül módszertani és eszközrendszer kidolgozása történt meg, és a projektek keretén belül próbaminősítések és próba ellenőrzések keretében tesztelték a módszerek hatékonyságát a projektek. A TAMOP 3.1.15-ös projekt, a mi projektünk, a köznevelési reformok operatív megvalósítása címet viseli. Ez azt jelenti, hogy a mi feladatunk a nagymintás tesztelés, az úgynevezett nagymintás tesztelés, melynek révén a pedagógus minősítések és a pedagógiai szakmai ellenőrzések megszervezésre kerülnek 2015-ben. Ahhoz, hogy ezt a feladatot elvégezhessük, nagyon komoly szakmai, adminisztrációs, informatikai feladataink vannak, melyeknek egyik nagyon fontos lépése volt az, hogy létrehoztuk a koordinációs központot. A koordinációs központ munkatársai az ügyfélszolgálati tevékenység révén a szervezési feladatok előkészítésével, illetve a képzésszervezési feladatok támogatásával végzik a feladatokat. Másik nagyon fontos eleme ennek az előkészítő munkának az informatikai felületek létrehozása. Létrehoztunk egy úgynevezett szervezőmodult, amely komoly algoritmus segítségével rendeli össze a különböző eljárásokhoz a szakértőket, illetve a pedagógusokat, meghatározza ezzel a látogatások időpontját, helyszínét, pontos adatait. Az összerendelő modul fejlesztése 2014 végén kezdődött már a specifikáció meghatározásával. Az alapját tulajdonképpen a jogszabályi háttér biztosítja. Pedagógus minősítés esetében a 326/2013-as kormányrendelet, pedagógiai szakmai ellenőrzés esetében pedig a 20/2012-es EMMI rendelet az, ami a hátteret biztosítja, a szakmai alapot meghatározza. A rendeletekben pontosan meg van határozva, hogy adott pedagógus minősítéséhez, illetve tanfelügyeletéhez milyen bizottságot kell kirendelni, a bizottság milyen tagokból épül fel, nekik milyen feltételeknek kell megfelelni. Maga az összerendelő modul, az algoritmus képes arra, hogy az idei évben minősítendő, illetve tanfelügyelendő pedagógusok esetében a megfelelő szakértőt rendelje hozzá a minősítendő pedagógushoz. Az összerendelés alapjaként fontos megemlíteni azt, hogy optimalizálja a szakértők kapacitását, lehetőség szerint, ha van arra mód, akkor egy napra 2 látogatást szervez, figyelembe veszi az utazási távolságot, lehetőség szerint a legközelebbi szakértőket választja a pedagógus minősítéséhez. Természetesen alapjai az összerendelésnek azok a szakmai szempontok, amik alapján a pedagógushoz megfelelő munkakörű és tantárgyú szakértő hozzárendelése történik meg. Ezek a szempontok egy roppant összetett algoritmust eredményeznek, melynek fejlesztése folyamatosan szükséges, ahhoz, hogy megfeleljünk az elvárásnak, és 2015-ben meg tudjuk szervezni a közel 10 000 pedagógus minősítést és kb. 3 000 pedagógiai szakmai ellenőrzést. Ennek érdekében folyamatosan vizsgáljuk az eljárásrendeket. Ennek eredményeképpen a tavaszi minősítéseket követően, annak tapasztalatai nyomán az őszi időszakban jogszabálymódosítást javasoltunk. Az EMMI, az Oktatási Hivatal és a társprojektek szakmai megvalósítóival közösen. A visszajelzések, szakértői, pedagógus és intézményvezetői visszajelzések alapján mérlegeltük, hogy melyek azok a területek, amelyek módosítást igényelnek. A szakértők e-mailben jelezték meglátásaikat, megfigyeléseiket, de lehetőséget biztosítottunk arra is, hogy különböző szakértői műhelymunkákon, illetve szakmai napokon jelezzék felénk észrevételeiket, javaslataikat. Folyamatosan tartunk előadásokat, melyek kapcsán a résztvevők közvetlenül visszajelezhetnek a projekt munkatársai, szakmai munkatársai felé. A kérdések száma nem növekszik, azonban mindig másféle tartalommal érkeznek be ezek a kérdések, attól függően, hogy éppen melyik az a
kritikus terület, aminél segítséget várnak a résztvevők. A kérdések számának csökkentése érdekében folyamatosan tájékoztatjuk az érintetteket, ez projektünknek kiemelt feladata. Ennek egyik nagyon fontos eszköze az informatikai felület, az a felület, amit minden felhasználó használ a minősítések és pedagógiai szakmai ellenőrzések megvalósítása során. A saját oldalakon, a felhasználók saját oldalain elérhetik a szükséges dokumentumokat, tájékoztató anyagokat, gyakran ismételt kérdéseket és az arra adott válaszokat. Ezen a felületen vagyunk képesek folyamatosan frissíteni az aktuális információkat. A pedagógiai szakmai ellenőrzések előkészítése érdekében a nyári időszakban elsőként a szakértők adatainak pontosítása történt meg. Erre azért volt szükség, hogy az összerendelő modul segítségével minél pontosabban tudjuk meghatározni, hogy adott intézménytípusban a szakértő milyen tapasztalattal rendelkezik, adott munkakörben végzett tevékenysége hány évig tartott. Ennek révén a pedagógiai szakmai ellenőrzéseknél az összerendelések most az őszidőszakban megkezdődtek. A tanfelügyelet elindításának másik nagyon fontos alapfeltétele, hogy az intézményi önértékelés megkezdhető legyen a köznevelési intézményekben. Az önértékelési felületek, informatikai felületek kialakítása, tesztelése megtörtént. Ennek révén az őszi időszakban várhatólag december elejétől kezdődően a tanfelügyeleti látogatások megkezdődnek. A szakmai támogató rendszernek nagyon fontos eleme, hogy a minősítésekben, tanfelügyeletekben résztvevőket is támogassuk különböző képzésekkel, felkészítésekkel. Kiemelten fontos szerepe van ennek a projektünkben. Pedagógusok számára, intézményvezetők számára és a szakértők számára szervezett képzéseink egyrészt a tanfelügyelet, másrészt az intézményönértékelés, harmadrészt pedig a minősítés feladatainak megvalósítását segítik. Meggyőződésem, hogy a két értékelési rendszer, a pedagógiai szakmai ellenőrzés, illetve a pedagógus minősítés rendszere hosszú távon működtethető a létrehozott szakmai és informatikai háttérrel. Természetesen nagyon fontos az, hogy folyamatos ellenőrzése, kontrollja történjen meg a rendszer működésének. Továbbra is nagyon fontos a tapasztalatoknak a visszacsatolása, akár jogszabályi, akár útmutató és kézikönyvben történő megjelenítése ezeknek a változásoknak. A két rendszer működése alapeleme annak, hogy a pedagógusok jó minőségben végezzék szakmai munkájukat, és ezáltal a köznevelés színvonala is javulhasson. A projekt általános célja ugye az volt, hogy ezeket a folyamatokat egy úgynevezett nagymintás tesztelésben kipróbáljuk. A nagymintás tesztelés lényege az ugye az, hogy amit majd élesben fogunk csinálni 2016-tól, azt most sok emberen kipróbáljuk. A projekt az azt tudta tenni ezért, hogy nem csak belökte ezeket az embereket a kipróbálás folyamatába, hanem igyekeztünk őket felkészíteni arra, hogy ebben a folyamatban minél sikeresebben, minél hatékonyabban vehessenek részt, tehát ne úgy éljék ezt meg, mint egy vizsgáztatást mondjuk, amin el lehet bukni, hanem tudják azt, hogy mi vár rájuk, és arra föl tudjanak készülni, és ne csak a folyamatra magára készüljenek föl, hanem ez a minőségfejlesztési rendszer, ez az ő tanári munkájukat is jelentősen segítse. Ennek a formája ugye az volt, hogy őket mi képeztük. Mindenkit úgy képeztünk, ahogy arra lehetőségük, idejük és igényük volt, ez nagyon fontos. Ki érintett ezekben a minőségfejlesztési folyamatokban? Egyrészt ugye mindenképpen érintett a pedagógus, aki minősülni fog, akit tanfelügyelni fognak, és aki az önértékelésnek is tárgya. Mindenképpen érintett az intézményvezető, aki egyrészt összefogja a saját intézményében ezeket a folyamatokat, abban kvázi minősítő szerepet is például ellát, az önértékelést mindenféleképpen vezeti, és nagyon fontos, hogy tárgyai ennek a folyamatnak a szakértők, akik pedig tanfelügyeletben különböző javaslatokat adnak. Illetve volt egy nagyon speciális célcsoportunk, azok a kormánytisztviselők, akik 2016-tól ezeket a folyamatokat projekten kívül, mint kvázi állami feladatot tovább fogják vinni.
Magyarországon rengeteg oktatási rendszerben működő tréner van, mi azonban mégsem őket választottuk, hanem kifejezetten olyan mesterpedagógus szakértőket gyakorlatilag szinte minden esetben, akik saját maguk is pedagógusok, saját maguk is minősítenek, tehát nem csak kívülről látják ezt a folyamatot, nem csak mint egy tantárgyat tudják előadni a képzéseken, hanem arról bizony saját tapasztalattal is rendelkeznek. A kormánytisztviselők képzését viszont azok a munkatársak tartják, akik ezeket a folyamatokat most viszik. A képzések úgy épülnek föl, hogy minden esetben megvizsgáljuk azt, hogy a célcsoportnak mire van igénye, és mire van lehetősége képzésben való részvétel szempontjából. A pedagógusok ugye 26 órát tanítanak egy héten, a munkájukra maximálisan számít az intézmény, nehéz őket mondjuk napi 8 órában helyettesíteni. Tehát olyan képzéseket kellett kidolgoznunk, ami a lehető legkevésbé veszi ki őket a napi munkából. Ezért kétféle megoldást dolgoztunk ki. Az egyik, hogy a 10 órás képzést, mert egy képzési nap 10 óráról van szó, az vagy egy hétköznapon, vagy pedig egy szombati napon történik, tehát megvolt az a szabadság, hogy mind a kétféle módon lehetett dönteni. Az egyéb képzéseink pedig minden esetben úgy épülnek föl, hogy az elméleti tudásokat azt próbáljuk egy online távoktatás keretében átadni, és amikor összehívjuk őket gyakorlati kontaktnapra, akkor nem azt szeretnénk elmondani, nem frontális előadásokban tájékoztatjuk őket, hanem arra buzdítjuk őket, hogy egymással együttműködve gyakorlati feladatokat oldjanak meg, a jelenlevő trénerek tapasztalataira építve. Kiemelni, hogy nagyon nagy számokról beszélünk, tehát 6500 intézményvezetőt képeztünk ki, most zárul az utolsó képzés körülbelül, pedagógusok közül pedig 12 000 pedagógust képeztünk, többet egyébként, mint amennyi a 2015-ben minősülő pedagógus, tehát becsorogtak a képzéseinkre olyanok is, akik most nyújtják be a portfóliójukat, tehát ők is már a folyamatban benne vannak. Nagyon fontosnak találjuk azt, hogy a képzések azok nem olyan termékek, amelyeket kifejlesztünk a legszebb formájukra, és utána fölrakjuk őket a polcra, és onnan mindig levesszük és átnyújtjuk az érintetteknek, hanem a képzések azok olyan termékek, amiket folyamatosan fejleszteni kell. Különösen igaz ez akkor, amikor egy nagy mintás tesztelés folyamán megismert feladatról van szó, maga a feladat is folyamatosan módosul, olyan értelemben, hogy a jogszabályok is módosultak a tapasztalatok alapján. Illetve, ami még nagyon fontos, a résztvevőknek az ismeretei nagyon nagy mértékben fejlődnek szerencsére az eltelt idő alatt. Folyamatosan mérjük a képzéseknek az eredményeit, mit tartanak a résztvevők fontosnak, a résztvevő alatt értem a trénert, illetve az érintettet, mind a kettő visszajelez, hogy merre felé kéne módosítani. Mi a képzéseinket, ahol lehetett, akkreditáltattuk, ugye ez a pedagógus szakmában 30 órát jelent, illetve azt elérve lehet egy képzést akkreditáltatni. Tehát mi egy olyan csomagot kívánunk a projekt végére letenni az asztalra, amit utána felhasználhatnak a oktatás fejlesztés érdekében, és ezeket a képzéseket mi ugye folyamatosan fejlesztettük. Azt tapasztaljuk, hogy ezek a pedagógusok most már tényleg Vas megyei óvónők vesznek részt együtt egy képzésen, semmi nem akadályozza meg őket abban, hogy ezt a fajta együttműködést egymással tovább is folytassák. És én azt gondolom, hogy ez nagyon fontos az oktatásban. Nem mindig az oktatás irányításnak kell kitalálnia, hogy a pedagógusoknak mit kell csinálni, hanem ők egymásnak nagyon fontos tudásforrásai. Széchenyi 2020 készült az Oktatási Hivatal megbízásából.